munka volt. Pető István úr mondott már nekünk verset, és énekelni is nagyon szeret. Tagja az Ózdi Nyugdíjas Klubnak, az Ózdi Szívbeteg Klubnak, szeret énekelni. Ebből adódik, hogy több helyen szerepelt már, tagja volt az Ózdi Városi Vegyeskarnak, az Ózdi Szívek Együttesének. Több helyen szerepeltek, jártak belföldön, külföldön, szép sikerek részesei, jelenleg az Ózdi Mezei Virág dalkör tagja, szólókat és több helyen énekel, klubokban, városi ünnepségeken, stb. Most magyar dallal készült, következik tehát Pető István, aki verset is mondott már, Ózdról. Őt követi majd Levora Sándorné, Levora Sándorné pedig Ruzics Jolanda, akkor már így a hírek szerint tudunk tovább menni, és ha jól látom, akkor semmi más változás nem lesz a sorrendben, tehát Levora Sándorné után visszatérünk az eredeti kerékvágásba, de most először következik Pető István. Valahol ordítának vadregényes táján esküszik egy barna kislány, hazug szóval csalván. Megtagadta azt az esküt, amit mondtam néki, letagadta azt a csókot, amit adtam néki. Tieid a házatokba nem akarnak látni. Nem akarom a szívemet, hogy utánad fáj. Nem nyílik már nékem többé az a pici ablak, amely alatt a legelső páros csókot adtam. Ne hallgassd a muzsika szót, gyere ki egy szót. Könyvben úszik sápadt arcom, törölgesd le róla. Ha nem jössz ki, maradjál bent, ölej csókolj csalpán. Ne hallgass, hogy sír egy legény a Hargita partján. Nem tudom, hogy mit vétettem a te jó anyádnak. El akarnak tőlem venni, odaadni másnak. Pedig ahogy én szeretlek, nem szeret úgy senki. Ugye, babám, te se tudnál mással boldog lenni. Pedig ahogy én szeretlek, nem szeret úgy senki. Ugye, babám, te se tudnál